Szervusz, szeretettel köszöntelek a csatornámon, nagy örömömre szolgál, hogy itt vagy. Még mindig az egészség jegyében, az egészséges táplálkozás jegyében fogok megmutatni egy rizst, amit szeretettel fogyasztok. Nagyon viccesnek fog hangzani, lehet, de lándzsás útifüvet használok. Ez a lándzsás útifű, ami nagyon jó immunerősítő, és ebben a köhögéses mindenféle szezonban ez nagyon-nagyon hatásos és nagyon-nagyon jó lehet. Nyugodtan lehet enni is, tehát nem csak teának, hanem zöld hozzávalóként is adagolva. Ezt most én így szépen leszeletelem, így ilyen 1 centis alaposan megmostam, 1 centisre így leszeletelem, így, és akkor a rizs, az pedig egy pohár rizs, egy pici olaj hozzá, nagyon kevés, pici só, így, jó, csöpp curry, tök jó. Úgy. Jobb és jobb dolgok jönnek a baki parádé. Jó, és akkor most már felmelegszik egy pillanat alatt. Igen. Egy picikét így megfuttatom az olajam, a rizst. Ez azért jó, mert akkor a rizs nem ragad össze, és akkor ilyen gurulós marad. Jó. Nem kell sokáig, csak egy pillanatra megtörkölöm. És hozzáadom a lándzsás útifüvet, így, picit azzal is így és mire megfő a rizs, addigra a lándzsás útifű is meg fog főni. És nagyon egészséges. Nagyon fontos a számomra, hogy ha már eszek, ha már enni kell, mert enni kell, ez szó se róla, olyan dolgokat tegyek, amelyek még hasznosak is az egészségem számára. Így, és akkor hát nálam a szabály az úgy van, de egyébként olvastam, hogy nem így van. Tehát egy ekkora bögre a rizs, amelyet, tehát így színig volt a rizs. Na most egy bögre víz, illetve egy bögre és egy fél. 1,20-at írnak, de én mindig 1,5-lel csinálom, mert ezek a mai rizsek, én nem tudom milyenek, tehát 1,5 pohár. 1,5 pohár a víz. És akkor ez pillanatok alatt felforr, és 20 percig főzöm. Letakarom, és akkor várom, hogy a rizsunk már majdnem kész van, úgyhogy elzárom a tüzet, és akkor hagyom így főni, illetve megdagadni.